Ami nagyon jó és óriási változás, és talán ez is rokonvonás a többi szociális vállalkozás tekintetében, hogy az első néhány évben operatíve mindenben szinte benne kell legyen az ember, és akik ezt kitalálták, összefogták, ott kell legyünk minden egyes lépésnél a mindennapok során. És az elején is ezt tűztük ki célul, hogy ahogy telnek az évek, próbáljuk igazán úgy megszervezni magát a csapatot, hogy minden területnek meglegyen a saját maga felelőse, és egyre inkább háttérbe tudjon az az ember vonulni, aki akár kitalálta, vagy az egész folyamatot katalizálta az elején. Hál' Istennek az elmúlt 8 év nálunk is erről szólt, kialakult a termelés és az ő felelőse és csapata, kialakult a feldolgozási felület, ott is megvan a maga felelőse a tevékenységnek. Ugyanez igaz a kézműves termékekre és a kereskedelmi vonalra. Tehát a saját szerepem, és ez azt gondolom így van jól, sokkal kevésbé operatív, mint az első években. Össze kell rakni a csapatot. Én első perctől úgy tekintettem erre a magam szerepét illetően, hogy én egy katalizátor szereplője vagyok ennek a történetnek, és próbálni kell egy ilyen típusú szereplőnek saját maga helyét is látni, hogy az elején ott kell legyen sok mindenben, a mindennapokban utána pedig ne legyen az, hogy az ő árnyéka lenyomja az egésznek a kinyílását, sokkal inkább kell teret adni azoknak a kollégáknak, szakembereknek, akikről ez igazából szól. És akkor csináljuk szerintem jól a munkánkat, hogyha egyre kevésbé kell, hogy ránk legyen szükség a mindennapok során. Ez nem azt jelenti, hogy a katalizátor szereplőknek teljesen ott kell hagyni az ilyen vállalkozásokat, ott kell legyen, csak teljesen más irányú lesz a feladat. Sokkal inkább feladat azt gondolom, hogy tudjuk vinni ennek az egésznek az üzenetét, ennek az egész vállalkozás építésnek az üzenetét kifelé, tudjunk lelkesíteni, tudjuk elmondani, hogy ilyet lehet sok helyen megcsinálni, és helyben is, hogyha esetleg olyan van, hogy mediálni kell csúnya szóval egy picit, akár egy konfliktus helyzetben, akár a rendszer szempontjából valamilyen szálakat össze kell húzni ismételten, akkor az ember itt van, és érezzék ezt, akik ebben dolgoznak, hogy egy biztonságos közegben vannak, a feltételrendszer megteremtése, folyamatos megteremtése az megint csak saját feladat. Tehát ezen dolgozunk a mindennapokban, és azt viszont jó látni, hogy az egyes ágazatoknak megvan már a saját felelőssége és saját felelőse is, és igazából a mindennapokban van úgy, hogy eltelik egy-két hét, amikor nem is kell, hogy beszéljünk egymással, mert minden megy a maga módján. Tehát ez nagyon fontos, hogy többé-kevésbé önjáró lett a Bioszent András program. Érdekes, ahogy különböző stációkon, mérföldköveken ment végig ez a folyamat is. Amikor elkezdtük 2010 végén, akkor meg kellett találni azt a magot, ami ott egy 25 fő volt, akinek magát az ügyet, az ötletet tudtuk úgy közelvinni hozzá, úgy megszerettetni, vonzóvá tenni velük, hogy azt mondják, hogy ebbe belevágunk. Akkor ugye nem volt még ehhez olyan forrás, amiből nekik, mint foglalkoztatás tudtunk volna bért és egyebeket fizetni. Ez egy önkéntességre épülő program volt az első másfél esztendőben. Ott az ügy iránt sikerült a lelkesedést felkelteni. Ez adott egy könnyebbséget is, de egy nehézséget is egyúttal. Tehát pontosan, amikor már jött az első tavasz, és itt bizony kötelezettség volt, munka volt, hogyha nem csináltuk meg időben, akkor az elúszott. Ott más volt a motivációs vonal, mint később, amikor már valaki foglalkoztatottként van jelen egy rendszerben. Nagyon fontos volt egyébként, hogy ahogy haladunk előre, célul tűztük ki, hogy ebből egy olyan vállalkozás legyen, amiből már megélhetés is származik ezeknek az embereknek. Ott már a motivációs tényezők, a motivációs lehetőségek, azok teljesen más irányúak voltak. Azt is látni kell, hogy egy ilyen induló szociális vállalkozásnál azoktól az emberektől, akik szeretnének már holnaptól jobb életkörülményeket és más perspektívát, mint ami addig volt, bizony 5-6-8 évet kivárni, mire ez ebbe a stádiumba jut egy ilyen vállalkozás, az nagyon hosszú idő. Tehát menet közben tényleg jöttek az első holdpontok az első 1 év után, másfél év után. Ezeket megpróbáltuk úgy kezelni, hogy rendszeresek voltak a kis csapatépítő tréningjeink, de ezeket nem elméleti tréningként kell felfogni, hanem nagyon sokszor találkoztunk, nagyon sokszor próbáltuk kibeszélni a konfliktus helyzetet, nagyon sokszor lökni tovább a csapatot azon az úton, amin elindultunk, hogy már tettünk lépéseket, nézzétek meg, honnan indultunk, most hol tartunk. Jó volt később, amikor elindult a termékfejlesztés időszaka, hogy amik az ő kezei közül kerültek ki termékek, először szembesülhettek azzal, hogy ezt más is értékeli, más is szereti, más is kóstolja. Olyan szereplők fordulnak meg, olyan emberek fordulnak meg Hernád Szentandráson, akik akár soha azelőtt
Megjelentek ugye a média érdeklődői, tévék, rádiók forgattak, hazai, külföldi sajtó figyelmét felkeltette a program, és ez azért volt fontos, nagyon sokszor ilyenkor elkezdenek talán a dicsőségben fürdeni azok, akiknek ebből lehet, hogy kevesebb adatot korábban. Mi ezt a lehetőséget, és ezt a tényt, ezt lehetőségként próbáltuk megélni, hogy visszafordítsuk azok számára, akikkel együtt dolgozunk, hogy gyerekek, nézzétek meg. Tehát nem csak mi mondjuk azt, hogy ez egy értékes vonal, hanem ez bizony előre tart, és ezt mások is értékelik. Olyanok is értékesnek tartják, akiről nem is gondoltátok ezt. Tehát ez őket, mint visszacsatolás nagyon komolyan megerősítette. És a későbbiekben akár egy nemzetközi elismerést, egy nemzetközi díjat, egy nemzetközi vérkeringésben való kapcsolatot is így próbáltunk visszafordítani, mint motivációs tényező az itteni dolgozók felé, hogy ezt már nem csak tényleg saját szűk környezetünkben mondjuk jónak, vagy hiszünk ebben, hogy ebből lehet valami, hanem bizony azok akár a partnerek, akár a vásárlók, akár a nemzetközi vagy hazai nemzetközi érdeklődők egyaránt megerősítik, hogy ez az út, ez helyes. Akkor is, ha vannak benne zsák utcák, akkor is, hogyha valamin korrigálni kell, akkor is, ha nem mindig mindent csináltunk jól, van lehetőségünk együtt kijavítani, de hogy tart valahova, ez mindenképpen megkérdőjelezhetetlen. Óriási lépés volt, amikor már foglalkoztatottként az elején be tudtak jönni azok az emberek, akik a kezdeteknél még csak önkéntesek voltak. Fontos motivációs tényező volt, amikor a természetbeni juttatások köre, amiket ők megtermelnek, ezeket megízlelhetik, hazavihetik, ezzel a családuk asztalára kerülhet kézzelfogható produktum és segítség. De azt gondolom, hogy azt a segítséget, motivációt sem kell lebecsülni, hogy lehet az ő szemléletformálásukra ráhatni. Hogyan tudnak önmagukról másként gondolkodni, a saját életükről másként gondolkodni, egy picit hogy tudják elkezdeni magukat menedzselni. Azt gondolom, ez is nagyon fontos muníció abba a puttonyba, amit ők mint motiváció kaptak, amit ők mint érték kaptak, és hogy tudnak egyre inkább piaci körülmények között dolgozni. Ez a fajta készségfejlesztés, ez akár a mi rendszerünkön belül, vagy aki máshol próbál szerencsét, ez egy nagyon fontos muníció. Tehát próbálunk erre odafigyelni, folyamatosan összezárni, folyamatosan éreztetni velük, visszacsatolni hozzájuk az eredményeket, hogy ezt gyerekek ti csináljátok, tehát igenis erősödjetek meg abba, hogy képesek vagytok rá. Nagyon sok olyan rendezvényre visszük őket, akár az ország több pontjára, ahol ők is ezt kézzelfoghatóan ezeket a visszacsatolásokat hallhatják, tapasztalhatják, vagy akár az elismeréseket ők gyűjthetik be, és őket lökheti tovább ezen az úton. És igenis, hagy legyen arca ennek a programnak. Fontos, hogy minden egyes szereplője, alkotó eleme, legyen szó termelésről, feldolgozásról, kereskedelemről, kézművességről, önállóan önmaguk is képviselik a Bioszent Andrást. És ez önmagában már egy motivációs tényező. Tehát ez egy csapatmunka, és próbáljuk ezt a lüktetést fenntartani jövőben is. Úgy szoktuk általában motiválni az itt dolgozókat, hogy cserébe azért, hogy besegítenek, meg sokszor a munkaidőn kívül is besegítenek, mindig kapnak ők is a terményből. Mindig úgy ültetünk mindent, hogy természetesen most nem a lehetővirágokra gondolok, hanem amit ők is tudnak otthon a konyhájukban hasznosítani. Mindig többet ültetünk, hogy azért nekik is jusson belőle. Ugyanakkor a munkaidővel is szoktunk egy kicsit így játszani, hogyha idejében elvégeznek mindent, amit kérek tőlük, akkor előbb hazamehetnek, és akkor ebben tudok nekik így segíteni, és ezek a dolgok azért úgy motiválják őket, hogy akkor is itt legyenek, amikor például ilyen hideg van, mint most kint. A nyári időszakban általában komolyabb munkaerőre lenne szükségünk. Ez nem mindig adott. Sokszor van, hogy kevesen vannak az emberek itt erre az 1 hektár területre. Amit szeretnénk, hogyha a jövőben jelentkeznének hozzánk többen önkéntesek, illetve akik azért szeretnének tanulni így az ökológiai gazdálkodással kapcsolatban. Mert hogy ezzel is foglalkozunk, tehát szívesen átadjuk azt, amit mi már megtapasztaltunk. És reméljük, hogy tudunk majd hamarosan külföld felé is nyitni, és tudunk fogadni külföldi gyakornokokat, illetve munkavállalókat, akik szívesen tanulnának, illetve besegítenének, ez nekünk nagy segítség lenne. Az itt dolgozó emberek nagy része már így alkalmazkodott az itteni munkakörülményekhez, ők már tudják, hogy miről szól ez az egész, illetve hogy mi az, amit mi elvárunk, de még mindig van azért néhány olyan ember, aki nehezen illeszkedik be. De azért mi nem adjuk fel olyan könnyen. Vannak ilyen, hogy is mondják ezt, ilyen kóros visszaesők, akik újra és újra itt hagynak minket, de aztán rájönnek, hogy milyen jó volt itt, és akkor visszajönnek, és utána már egészen másképpen állnak hozzá a munkához, mint előtte. És vannak ilyen képzések is egyébként, amire részt vegyenek az új kollégák, hogy hogyan is kell ezt
csinálni ezek a kertészek? Hát nálunk igazából a mélyvíz, ami az általános. Igazából jó lenne, hogyha lenne egy ilyen képzés, vagy legalább egy gyors talpaló, amin azért megtudják az itt dolgozók, hogy mégis miről van szó, mert általában én úgy megtanítok nekik mindent, tehát aki ide kerül hozzánk, és először találkozik ezekkel a növényekkel, főleg, hogy nálunk azért nem az a szokványos konyhakerti növények vannak sok esetben. Van olyan dolgozónk, illetve volt olyan dolgozónk, úgy mondom, aki itt dolgozott több mint egy évig, és egy év után még mindig nem tudta, hogy melyik is az a citromfű. Tehát azért jó lenne, hogyha lenne egy ilyen képzés, hogyha valaki ezt így, egy ilyen területen szeretne dolgozni, akkor így azért tudná fejleszteni magát, mert szerintem azért erre nagyban szükség lenne.